És azt írja a Biblia a Máté Evangélium 4. részében, hogy nem csak kenyérrel él az ember, hanem minden igével, ha Istennek szájából származik. Tehát, ha egy jót ettetek otthon, akkor remélem éhesek vagytok szellemileg, mert most szellemileg fogtok egy jót enni remélhetőleg, és ha minden jól, akkor is érkezik a vendégeinktől. Őket még megvárjuk. Van pár érdekes dolog, amit itt az elején szeretnék megosztani. A mai alkalomnak a címe Találkozás Jézussal szintén a témakör, és egy olyan szögből fogjuk vizsgálni, amikor Jézus a sokasággal találkozott. Tehát most nem egy embert fogunk kiemelni, amikor Jézus egy emberrel találkozott személyesen, vagy az ő történetük, hanem kicsit kollektívabban, amikor Jézus a sokasággal találkozott. És egy kicsit jobban ti is bele tudjátok magatokat képzelni, hogy amikor jöttök vasárnap egy alkalomra, vagy egy konferencián részt vettek, ugye ott is egy nagy sokaságban, nem egy per egyes találkozó, nem amikor otthon az Úrral te imádkozol, és hogy milyen akkor az Úr, mit csinálta akkor. Ezt fogjuk a mai alkalommal egy picit jobban a Biblia alapján megvizsgálni és górcsorolnál venni. Amit szeretnék kezdetben elmondani, hogy van egy pár dolog, amit nektek most el kéne döntenetek. Vagy lehet, hogy már tudatlanul el is döntöttétek igazából. Nagyon-nagyon azt figyeltem meg az életben, és szeretnék egy személyes élményt igazából megosztani ezzel kapcsolatban. Volt egy ember, azt hiszem a Dudás Józsi, már nem, oké. Egyszer elmentünk vele fát pakolni. Apukám meg én, elmentünk fát pakolni. És emlékszem, hogy pakoltuk a nagy méteres fákat, én ilyen 10 pár éves lehettem, nekem akkor még azok nehezek voltak, és ő pakolta, és egyszer csak egy nagy fal ráesett a kezére, és nagyon-nagyon fölhorzsolta, fölszakította a bőrt. És egyszer csak ment tovább, és pakolta, és én emlékszem, hogy nekem ez annyira furcsa volt, hogy hát ott vérzik a kezed. És akkor ne foglalkozz vele, csak csinál. És nekem ez annyira érdekes volt, mert hogyha ez velem történik, akkor biztos, hogy megállok, nem tudom, kiszállok a munkámat, akkor nem csinálok, hazamegyek, befejezem. És azt értettem meg ebből a szituációból, hogy az életben, vagy hát igen, mondhatom ezt így, az életben, ami nagyon-nagyon sokszor meghatározó, az a hozzáállás. Akkor mi a te hozzáállásod egy adott szituációhoz, az nagyon sok mindent be fog folyásolni. És azt szeretném, hogyha föltennétek magatoknak egy pár kérdést, ami meg fogja változtatni a hozzáállásokat, vagy befolyásolni fogja a hozzáállásokat. Az egyik kérdésem az, hogy miért vagy ma itt? Nem muszáj válaszolnod, de válaszolj rá magadban. Miért vagy ma itt? Erre szeretnék én válaszolni, jó? Hogy efelől ne legyen bennetek kétség, ne legyen bennetek efelől olyan dolog, hogy hát csak eljöttem egy vasárnapi elég után a kultúrban, mert nem volt jobb dolgom. Azért vagy itt, mert a názáreti Jézus Krisztus téged ide vonzott. Azért vagy itt, mert azt mondta az, hogy neked hallanod kell valamit. Azért vagy itt, mert ha nem is fogsz érezni semmit, az Úrnak a jelenlétében is ez hatással van. Ezért vagy itt. Ebben nincs kétség. Erre szeretném, hogyha ezt a választ elfogadnátok rá, és ne nekem higgyetek, hanem a Bibliának, ami azt mondja, hogy senki nem jöhet én hozzám, hanem csak én ha az Atya nem vonzza. Jézus Krisztus azt mondja, hogy én vagyok az út, az igazság és az élet. Tehát nem azért vagy itt, mert nincs jobb dolgod, hanem azért vagy itt, mert az Úr ide vonzott téged. Ez az egyik dolog. Aztán egy másik kérdés, hogy az egyik nagyon fontos kérdés. Kit fogsz ma hallgatni? Mit gondolsz? Engem fogsz ma? Akit Isten küldött. Halleluja, dicsőség az Úrnak. Ámen. Dicsőség az Úrnak. Köszönöm szépen, dicsőség az Úrnak. És ezt a kérdést tedd fel magadnak. Kit fogsz ma hallgatni? Szerintem az egyik ilyen dolog, ami az édesapámnak nehéz lehet, mert ugye én az ő fia vagyok. Na most neki el kell döntenie magában azt a kérdést, hogy ő kit jött hallgatni. Jöttem hallgatni a fiamat, vagy jöttem hallgatni az Istent. Jöttem hallgatni az Istennek a szellemét. Mert akárhogy dönt, meg fogja változtatni a hozzáállását. Hogy látsz engem? Jöttem hallgatni egy fiatal, vagy jöttem hallgatni egy embert, akit Isten küldött. Ez mind be fogja folyásolni a te hozzáállásod, és be fogja folyásolni azt, hogy erről az alkalomról hogy mész ma ki.
Mit fogsz ma hallani? Egy olyan dolgokat fogsz ma hallani, amit az Úr neked akar üzenni, vagy csak egy, nem tudom, egy buzdító beszéd lesz, amit meghallgathatnék a YouTube-on is, vagy egy pár Reels videóban. Ezekre a kérdésekre mind válaszolj magadnak, vagy tedd fel magadnak, mert ezek a kérdések meg fogják befolyásolni a hozzáállásokat. És ahogy a Jóska annak ellenére, hogy véres voltak, ez ment tovább, és csak csinálta, hiszen hogy az Úr, amikor megváltoztatja a mi hozzáállásunkat, akkor meg tudjuk őt jobban érteni, hiszen ez volt a probléma Jézussal. A farizeusok, meg azok, akik ismerték, azok csak azt mondták, hogy ismerjük az Anyát, az Apját, és nem tudtak rá úgy tekinteni, hogy Jézus, hogy Istennek a fia. És megváltozott a hozzáállásuk. És akkor nem is mondom magamnak, hogy nézel a melletted ülőre. Hogy nézel rá? Ki ül a te szemedbe? Ismered? És megvannak róla az emlékeid, és te tudod azt, hogy ki ül Isten szemébe? Tudod, hogy ki az, aki melletted ül? Ki Isten szemébe? Isten gyermek. Nem. És mi a terve Istennek, a te életednek van terve? Isten áldjon Mária. Ezeket a gondolatokat szeretném csak nektek előjáróban elmondani. Ezeket gondolkodjatok, és ez változtassa meg az értelmeket, a hozzáállásokat. Ne nézzetek ide egymásra, hogy ledegradálni, tudjátok egymásról a múltat, nem tudom, ez és ezt csinálta, felejtsétek el. Azt mondja az Úr, hogy akiben benne van, ő az új teremtés minden. Ami a régiek elmúltak, újjá lett minden. Sokszor az gátol meg téged, és hadd mondjuk még egyre mélyebbre megyek, hogy nézel te magadra. Hogy nézel te magadra? Én ez és ez az ember vagyok, aki nem képes erre meg arra. Én nem lehetek annyira ilyen, meg olyan, mert tudom, hogy milyen módon felejtsd el. Csak az itt és most számít az Istennek. És azt akarom, hogy a hozzáállásod az legyen olyan, hogy az Úr téged kiválasztott arra, hogy ma itt legyél. Azért, hogy meghallj valami olyasmit, amit akar neked ma üzenni, mert az Istennek terve van az életeddel. Ámen. Dicsőség az Úrnak ezért. Álljunk fel és dicsérjük az Urat. Köszönöm neked, Uram, hogy itt vagyunk a házadban. Köszönöm neked, Uram, hogy itt van a te jelenléted. Köszönöm, Úr Jézusom, neked azt, hogy te tisztára mosol minket a báránynak a vérével. Uram, imádkozom, hogy minden olyan gondolat, ami fogva tartja, ami elménket, hogy mi nem vagyunk méltóak, hogy ide jöjjünk a házadba, Úr Jézusom. Ezek mind hazugságok, hogy nem is hoztunk a hirdetéseid, Uram. És Uram, mi futunk hozzád. Uram, mi futunk hozzád, Uram. Ha el is estünk, Uram, a hétköznapokba, ha Uram, folyamatosan rossz dolgokat csinálunk, Uram, a legjobb helyen vagyunk most. Itt vagyunk, hogy te küszöböd, Uram. Uram, itt vagyunk most, hogy elmondjuk, hogy vétkeztünk, hogy elmondjuk, Uram, azt, hogy kérlek, Uram, bocsáss meg. Uram, azért jöttünk, hogy ide fussunk hozzád. Legalább is tudom, hogy te olyan apa vagy, aki nem dönt el magától. Uram, te olyan apa vagy, aki amikor fut a gyermekeket magához öleled, Jézusom. Uram, látom, hogy mindenki, aki most itt van, vártad őt magad, hogy magadhoz állhajts, Uram. Uram, te hozzád jutunk, élő vízzel szomjazom, közelséged újjó, mindével. Életben megjelentőben, végig nincs segítségem, úgy kívánlak téged, Istenem, te hozzád. Uram, te hozzád jutunk, élő
atmoszférájával vagyunk, és hiszem, hogy nagyon-nagyon sok elgondolás, ami ott van az elménkben, a hétköznapokban, hogy nem vagyok méltó a szeretetedre, az most az Úr lerombolna. És amikor sokszor azok a gondolatok vannak bennünk, hogy én inkább eltávolodnék az Úrtól, akkor ezek most lennek gondolva az Úrnak, az Úr szeretné velnek megértetni azt, hogy mennyire szeretnék. Nincs olyan dolog, amit el tudtok követni, hogy az Úr azt mondaná, hogy inkább nem. És ha mindeket tapasztalunk, hogy a gonosznak a hazugsága, és azért jött az Úr, hogy a gonosznak a munkáját lemesse, nem
Dicsőség az Úrnak ezért. Kezdeném egy verssel, de mielőtt kezdeném egy verssel, megkínálhatok titeket vízzel. Hozok kérlek egy savas vagy mentes vizet. Nem megfelelően. Oké. Igen, a klíma nektek így jó, nem úgy idegen tud lenni, bőségnek jó? Oké, szuper, örülök. A mai alkalmat és a mai tanítást egy kicsit szokatlan módon kezdeném egy verssel. És azt gondolom, hogy keresztény vers, nem keresztény vers, de talán még emlékeztek is rá. Az La Fontaine, a tücsök és a hangya. Mit csinált a tücsök nyáron? Csak muzsikált hét határon. Aztán jött a tél a nyárra, és fölkapott a koma állam. Szomszédjában élt a hangya. Éhen ahhoz ment panaszra, és arra kérte, egy kevéske búzát adjon neki térre. Búzát? Szólt a hangya sógor, már ez aztán sokkal jobb volt, tél elején sincs búzád már. Hát a nyáron mit csináltál? Mit csináltam? Kérem szépen. Muzsikáltam, szólt szerényen tücsökmester. Aki kérte, nótát húztam a fülében. Nótát húztál, elbugatta. No hát akkor szólt a hangya, járt el hozzám most a táncot, jó mulatságot kívánok. Nyár elején ezzel a verssel szeretném volna kezdeni, mert ahogy ezt a vers eszembe jutott, azt éreztem, hogy ez valójában bibliai igevers. És nem egy versből szeretnék tanítani egyébként, hanem az Isten igényéből. Ezért szeretném nektek felolvasni a példabeszédek 6. fejezetéből az igéket, mert láthatjátok, hogy ugye a verse sokkal jobban emlékszik az embernek, megmaradt benne, ezért is szerettem volna hozni. De a példabeszédek 6. rész azt mondja, hogy eredj a hangyához, te lest. Nézd meg az ő útjait, és légy bölcs. Akinek nincs vezére, igazgatója vagy ura, nyárban szerzi meg az ő kenyerét, aratáskor gyűjti eledeit. Nagyon érdekes volt, hogy így gondolkodtam erről a versről, ugye miről szólt, arról szólt, hogy a tücsök az a nyári időszak alatt, aki kért, annak zenélt. Miközben a hangya ez idő alatt is dolgozott, és szorgalmas volt, és egyszer csak eljött a tél, ami ugye egy olyan időszak, amikor már nem dolgozunk, vagy nem hallhatunk, és a tücsöknek nem volt semmi, a hangyának pedig volt valamilyen. Erre mondja a példabeszédnek, hogy eredj a hangyához, te lest. Nézd meg az ő útjait, és légy bölcs. Az a kérdésem, hogy mit csinálsz ebben a nyári időszakban? Élvezed? És itt most nem feltétlenül az évszakra gondolok, a nyár sokszor jelenti azt, amikor úgy minden rendben van. Amikor úgy nincsen semmi a teher, hogy meg vagyunk Isten nélkül, és úgy jó lenne az életünk, menne Isten nélkül is, vagy, hogy is mondjam, csak éljük az életünket anélkül, hogy eszünkbe vennénk az Isten igéjét. Nem foglalkozunk vele. Tudjátok, amit nem értett meg a tücsök az, hogy az, amit most csinál, az nem a következő pillanatomat fogja meghatározni, hanem sokkal inkább a hónapokkal, vagy évekkel későbbi időszakomat. Azt szeretném ebből kiemelni, hogy az, amit most csinálsz jelenleg az életedben, az meghatározza a jövődet. Nem a holnapi napodat. Mert lehet, hogy az ember vétkezik ma, és tudatosan vétkezik ma, mert bizonyos dolgokon nem tud megszabadulni. És holnap felkel, és nincsen semmilyen következmény annak, hogy az ember vétkezik. És azt hiszi, hogy emiatt lehet vétkezni, hiszen nincsen következmény annak, amit tegnap elkövettem. És hogy megértsétek, hogy nem az én véleményem, a Prédikátor könyve így fogalmaz. Megkeresem nektek az időverset. Prédikátor könyve 8. rész 11-es vers. Kicsit nem mai nyelven fogalmaz. Mivel, hogy hamar a szentencia nem végeztetik el a gonoszságnak cselekedőjén, egészen arra van az embernek, fiainak szíve őben jutott gonosz cselekednek. És akkor egy kicsit jobban megvizsgáltam ezt az igét, hogy Uram, mit is jelent ez? És amikor megnéztem, hogy mit jelent a szentencia szó, az a következmény. Tehát azt mondja itt ez az igevers, hogy mivel nincsen következménye hamar annak a dolognak, amit csinál az ember, ezért azt gondoljuk belőle, hogy ezt simán folytathatjuk. Mert ennek nincsen következménye.
És ahogy a tücsök is azt gondolta, vicces, nem egy tücsökről beszélünk, de talán így jobban megvan. Ahogy a tücsök is azt gondolta, hogy oké, nekem itt a nyáron én nem csinálni, nekem elég, hogyha elvagyok, zenélgetek, vagy ilyesmi nem foglalkozok azokkal, eljön a tél. El fog jönni az az időszak az életünkben, amikor mindaz, ami most csinálunk, az gyümölcsöt fog teremni. És hogyha most nem vetünk az életünkbe, ugye nyáron van a vetés ideje. Tavasszal van a vetés ideje. És mikor adunk? Ősszel. Szóval, hogy tavasszal nem vetünk, akkor ősszel nem fogunk maradni. Ezt mondja a példabeszédnek, hogy a hideg miatt nem szánt a rest. Aratni akar majd, de nincs mit. Ez a tücsök is azt gondolta, hogy akar tenni, csak nem volt mit. Mi is sokszor ugyanígy vagyunk az életünkben, hogy akarnánk mi az áldást, akarnánk mi sokszor a jó dolgokat az életünkben, akarnánk mi sokszor nagyon-nagyon sok mindent, csak éppen a megfelelő időben nem tettük azt, amit kellett volna. Ezért most, hogy itt vagyunk, ez a megfelelő idő arra, hogy vessünk az életünkben, mert ezeknek a mostani időszakoknak meg lesz a következménye az életedben, meg lesz a gyümölcse. És ki mint vett, úgy arat, azt mondja az Istennek az igéje. Szóval, hogyha rosszat is vetettél, fogod aratni, de az a jó híre, hogy Jézussal tudunk jót vetni, és annak viszont olyan következménye lesz, amiből áldásunk lesz. Ámen, dicsőség az Úrnak. És ezért nagyon fontos az, amiről majd fogunk beszélni, találkozás Jézussal. Mert az, ami látszik a tömegben, hiszen a magatokra fogtok egy picit ismerni. És amit még szeretnék kiemelni gyorsan, mert rátérjük, hogy ami nagyon-nagyon hiányzott, és nagyon sokszor azt látom, hogy mi emberek is szenvedünk ettől, a két különbség a tücsökön a hangya között az leginkább a hosszú távú és a rövid távú gondolkodásmód volt. A rövid távú és a hosszú távú gondolkodásmód mindent megmutasson. Ha te csak rövid távon tervezel, akkor annak fogsz élni, hogy ma zenélhetek, ma elmegyek szórakozni, nem hagyom abba azokat a bűnöket, amiket csinálok, nem akarok foglalkozni az Úrral, nem veszem annyira komolyan, elég lesz félműzzel is csinálni. De hogyha hosszú távon gondolkodsz, és a kereszténység egy hosszú távú gondolkodásmódra inspirál, tudjátok, ez a szegénységnek, és azt értettem meg, hogy a szegénységnek az egyik nagyon nagy következménye. A szegénység, amikor az embernek nincs pénze, akkor leginkább arra törekszik, hogy napról napra, hétről hétre, vagy hónapról hónapra kérjen. És ez a szegénység az meghatározza az egész gondolkodásmódunkat is, beszűkíti az embernek a gondolkodásmódját, mert nem tervez előre 5-10 évre, hanem csak a holnapra tervez. És ugye van szellemi szegénység is, amikor szellemileg be van szűkülve picit a gondolkodásmódon. Hadd adjak egy pár példát. Hadd adjak egy kis példát nektek. El tudod képzelni, itt mondjuk, Tominak, el tudod képzelni te, hogy 6 cégnek leszel a tulajdonosa, és vezérigazgató lesz belőle, és te fogod egész Baranyában, illetve Somogy, Tolna megyében az egész mezőgazdaságnak a munkáját irányítani és felügyelni. El tudod képzelni, hogy el tudod képzelni azt, hogy óvodákat fog meglátogatni, és gyerekeknek fogsz beszélni arról, hogy az Úr Jézus mennyire fontos, és hirdetni a gyerekeknek az evangéliumot? Nem is lehet, hogy nem is gondoltál rá. El tudod azt képzelni, hogy egy weboldalad lesz, az interneten, de aki azt mondja, hogy nem értesz az internethez, weboldalad lesz, ahol az Istennek az igéjét fogod bemutatni minden nap, nem. Mert a szegénység igazából lekorlátozza a mi elménket, és mindent befolyásol. Mert hogyha hosszú távon elkezdünk gondolkodni, és azt mondjuk, hogy oké, én az Úr ki akarja társadalni a gondolkodásmódomat, és nekem weboldalaim lesznek, és cégvezető leszek, és nem is tudom mi, akkor elkezdjük a mostani
viselkedésünket is megváltoztatni. Miért? Mert neked van egy hosszú távú gondolatod. És azt mondod, hogy szombaton elhívnak a fiatalok téged buliba, azt mondod, nem megyek, ne haragudj, mert nekem tanulnom kell. És mindenki néz rá után, hogy de hát most vagy fiatal, most kell élned, elpazarlod az idődet, ugye nem fogsz miről tudni mesélni, nem lesznek jó emlékeid, de hosszú távon gondolkodsz az Úrral. És az Úr egy hosszú távú gondolkodása, így azt mondja, hogy ne gyűjtsetek magatoknak kincseket a földön, hanem gyűjtsetek magatoknak kincseket a mennyben. Lehet, hogy le kell mondani pár dologról itt az életben azért, hogy ne annyira élvezzük az életet a világ módja szerint. De az Isten örök életet kínál neked cserébe. Érted, hogy mennyire hosszú távon gondolkodsz, vagy rövid távon gondolkodsz? Úgy gondolkodsz, hogy boldog és jó akarok lenni ebben a 60, 70, 80, 90 évben, amit itt élünk, vagy örökké akarok élni az Úrral. Nagy kontraszt van a kettő között. De a kereszténységnek nem egy vallásnak kell lennie. Olyan tekintetben, hogy az Isten soha nem egy vallást akar létrehozni, hanem egy tükröződést. Te vagy a mennyországnak a tükröződése. Ahogy ránéznek, ahogy te viselkedsz, amíg te megteremteszik, tehát neked be kell tudni mutatni a mennyet. Ezért nagyon fontos, hogy rátérünk a mai igényre, ez pedig a Máté Evangélium 5. része, bocsánat, Máté Evangélium 5. része. És ezt olvasnám fel. Mikor pedig látta Jézus a sokaságot, felméne a hegyre, és amint leül valahogy hozzámennek az ő tanítványai. Ezt látjátok itt a képen. És megnyitván száját, tanítja vala őket. Tehát amikor egy sokaság találkozik Jézussal, Jézus nyitja a száját és tanítja őket. Miért? Mert az egyik legnagyobb és legbefolyásolóbb dolog az ember életében azok az információk. És Jézus akar minket tanítani, akar nekünk új információkat adni, ahogy ő fogalmaz, hogy megtérjünk, hogy megváltozzon a gondolkodásmódunk. Mert az, amikor megváltozik a gondolkodásmódod itt bent, akkor elkezd folyamatosan megváltozni először a beszéded, azután a cselekedeteid, azután megváltoznak a szokásaid, azután megváltozik a környezeted, és az egész életed meg tud változni, csak azért, hogy elkezded hallgatni az embernek a tanításait, nem az én tanításaimat, hanem a Szent Szellemnek a tanításait, amiket mondták. Jézus, amikor találkozik egy tömeggel, leült, és elkezdi őket tanítani. Nem fogok végigvenni az ő szűkössége miatt az egész fejezetet, de kiemelnék egy pár dolgot. Ti vagytok a földnek savai. Ha pedig a só megízetlenül, mivel sózzák meg? Nem jó azután semmire, hanem hogy kidobják és eltapossák az emberek. Ti vagytok a világ világossága. Gondoltad ezt magadról? És amikor Jézussal leülsz és találkozol, akkor azt mondja neked, hogy ti vagytok a világ világossága. Szeretném, hogy ez személyesen lennék. És én személyesen lennék. Azt mondja az Úr, hogy ti vagytok a világ világossága. Gyertyát sem azért gyújtanak, hogy a véka alá, hanem hogy a gyertyatartóba tegyék, és fénylik mindazoknak, akik a házban vannak. Isten nem egy vallást akar létrehozni, nem azt akarja feltétlenül létrehozni, hogy akkor most minden szombaton, meg vasárnap, amikor ráérjünk, eljöjjünk, gyülekezzünk, jókat énekeljünk, és jókat beszélgessünk, és fegyelmezetten végigüljük, hanem azt akarja, hogy amikor kimész, te világítsál. Azt akarja, hogy amikor te kimész az utcára, és azt látják az emberek, hogy te másképp beszélsz, másképp viselkedsz, akkor azt mondják, hogy az ember más. És utána, következő vers, úgy szeretném, hogyha meghallgatok. És ehhez a vershez most kérlek, álljunk föl. Ehhez a vershez. Máté Evangélium 5. rész 14. vers. Úgy fénylik a ti világosságotok az emberek előtt. Hogy? Hát úgy, hogy kiöltöztek. Nem ezt mondja. Hogy lássák a ti jó cselekedeteiteket, és dicsőítsék a ti mennyei atyára. Amen. Dicsőség az Úrnak, mert a helyet. Tehát úgy fogtok fényleni, hogy látják a ti jó cselekedeteiteket. Hogy szépen beszéltek,
hogy kedvesek vagytok, kivel? Erre is mindenlátéket. És megváltoztak. És amikor ezt az emberek látják, akkor egy másik embert lát. És te csak azt hiszed, hogy eljöttél egy szombati alkalomra, és amikor azt mondod, hogy elmész te és inkább hallgatsz, azt hiszed, hogy te csak visszafogtad az indulataidat, de Isten ezeken a dolgokon keresztül meg tud nyilvánulni, és abban a pillanatban, hogy elkezdesz világítani, nem fizikailag, de elkezd belőled áradni az Istennek a szelleme. Vagy amikor legszívesebben jó megnyugnál, akkor visszafogod magad. Vagy amikor látsz egy embert, hogy senki nem segít neki, és elmegy mellette, de odamész és megkérdezed, hogy tudod valamit segíteni. És nem azért, hogy csinálj magadról egy jó Reels videót, és azt mondod, hogy sziasztok, itt vagyunk, és ma segíteni fogunk egy szegény embernek, és adunk neki, nem tudom, 10 000 forintot, és gyerekek valami, és levideózod magad, és felszed az internetre, hanem ezt úgy csinálod, hogy csak az Isten titkon. Az Isten, aki titkon lát téged, ez megfizet neked nyilván. Még egyszer, úgy fénylik a ti világosságot, hogy lássák a ti jó cselekedeteket, és dicsőítsék a ti mennyei atyátokat. Dicsőség az Úrnak. Szeretném, hogyha így gondolkodnátok magatokról, hogy te egy világosság vagy, hogy te egy olyan vagy, mint egy tükör, tükrözni tudod az Istennek a világosságát. Ezek nem az én szavaim. Kicsit rosszul éreztem magam, mert úgy éreztem magam, mintha motivációs beszédet mondanék, de ezt Jézus mondta, nem én. Ezt Jézus mondta azoknak az emberek, akik ott voltak tömegben. Azt mondta, ti vagytok a világ világossága. Az Istennek célja van veled. Mert a következő vers azt mondja, hogy gyertyát sem azért gyújtanak, hogy a véka alá, hanem hogy a gyertyatartóba tegyék, és fénylik mindazoknak, akik a házban vannak. Az Isten téged be akar tenni egy gyertyatartóba. Az Isten veled világítani akar. Az Isten veled azt akarja csinálni, hogy azt mondják rólad, hogy más vagy. Az Isten veled azt akarja csinálni, hogy az emberek észrevegyék, hogy te megváltoztál. És tudod, mi a következő kérdés? Miért vagy te más? Mitől változtál meg? És akkor van a legjobb lehetőséged azt mondani, hogy az Isten miatt. Mert az Isten tanít téged, mert az Isten fölül egy hegy, mert Jézus fölment a hegyre, eljött, és elkezd tanítani a sokasságot. Most az a kérdésem, hogy veszed ezt? Mi a hozzáállásod, ugye, amit az elején kérdeztem? Isten maga jött téged tanítani? Érzed ennek a súlyát? Vagy jó volt, oké, menjünk tovább, én nem ez az ember vagyok. És akkor menjünk tovább. Hallottátok, hogy megmondatott a régieknek, ne ölj, mert a különméltó az ítélete. Én pedig azt mondom, hogy mindaz, aki haragszik az ő atya fiára, ok nélkül, méltó az ítélete. Aki pedig azt mondja az ő atya fiának ráka, méltó a törvényszékre, aki pedig azt mondja bolondok, méltó a Gehenna tüzére. Hallottátok, hogy megmondatott a régieknek, ne paráználkodjál. Én pedig azt mondom nektek, hogy valaki asszonynak nekünk gonosz kívánságnak munkáért, immár paráználkodott azzal az ő szívében. Megmondatott továbbá, valaki elbocsátja feleségét, adni neki elválásról való levelet. Én pedig azt mondom nektek, valaki elbocsátja feleségét parázosságokán kívül, paráználhat teszi azt. És aki elbocsátott asszonyt, azt elparáználkodik. Ismét hallottátok, hogy megmondatott a régieknek. Megállok. Mert itt észrevettem valamit. Felolvasom még egyszer csak azokat a sorokat, amiket kiemelt nekem a Szent Szellem. Hallottátok, hogy megmondatott a régieknek. Megmondatott továbbá. Ismét hallottátok, hogy megmondatott a régieknek. Hallottátok, hogy megmondatott. Mit jelent ez? Azt mutatta nekem ebből a Szent Szellem, hogy rengeteg sok olyan tanítás van és volt, amit az emberek tudtak, de helytelenül. És jött Jézus, és mondja, én pedig azt mondom nektek, és elkezdi tanítani. Nagyon-nagyon sok olyan dolog van a te elmédben és az én elmédben, amit rosszul tudjuk. Amit megtanultunk a társadalomból, megtanultunk a szüleinktől, megtanultunk a barátainktól, megtanultuk azt, hogy egy fiatal bármit csinálhat igazából a fiatal éveiben. De megtanultuk azt,
hogy nem is tudom, menő, hogyha az osztályban te vagy aki hanem én, és te vagy az osztály közepbe, és bármit csinálsz, és csúnyán beszélsz a tanárokkal. Megtanultuk azt, hogy nem is tudom én, úgy kell pénzszerezni, hogy ne is dolgozzunk. Próbáljuk meg úgy pénzszerezni, hogy ne kelljen dolgozni, de azért kapjuk is. Szóval nagyon-nagyon sok mindent megtanultuk. Megtanultuk azt, hogy igazából ha munka van, és mi csak ülünk, az igazából jó. Megtanultuk azt, hogy nem vagyunk szorgalmasak, és nem teszünk bele valamiben nagyon sok munkát, az oké. De ez nem így van. És ugyanígy volt ez akkor is. Azt mondja Jézus. Megmondatott a régieknek. Ne paráznák kolytál. Én pedig azt mondom, valaki azt mondja, hogy a gonosz kívánsága utáért, én már paráználkozott az ő szívében. Tehát Jézus átvezeti ezt, hogy igazából a cselekedet az előbb megtörténik, mint mi azt gondoljuk, az először megtörténik a fejben. És igazából ott történik meg valami. Gondoljátok el, van egy ember, aki azért került börtönbe, mert lopott. És elkerült ugye börtönbe, nincs lehetősége lopni. De minden egyes alkalommal, amikor meglát valamit, azon gondolkodik, hogy tud elvenni, tud ezt is megszerezném, tud azt is megszerezném. Igazából mi történt? Csak elzártuk most a körülményektől, hogy ne tehesse meg. De nem változott meg valójában, hogy megtette fejbe. Ezért nem változott meg igazából, mert fejbe folyamatosan azon gondolkodik, hogy a lehetőségem lenne, megcsinálnám. Hogyha a bűn az előbb megtörténik, amikor a cselekedettel az előbb megtörténik a fejbe. És nagyon-nagyon sokszor az emberek azt hitték, hogy igazából ez csak egy tett, de Jézus rávilágít, hogy nagyon sokszor a fejben történik meg először sok minden. És ezért mondja a Biblia, és ezzel zárnám, Róma levél 12.2. Ne szabjátok magatokat a világhoz, hanem változzatok el a ti elmétek megújulása által. Hogy megvizsgáljátok, mit Istennek jó és kedves és tökéletes akarata. Tehát hogyan változik meg az ember? Úgy, hogy elkezd másképp gondolkodni. Ezért nem arra bíztatlak titeket, hogy ne azt gondoljátok, hogy majd holnap elmentek, nem tudom, és élitek az életeket, és mindent másképp fogtok csinálni, mert ez szinte lehetetlen. Hanem valami történik veletek ezeken az alkalmakon. Valami elkezd a fejünkbe megváltozni. Elkezd egy gondolatot mozgálni. Az egyik gondolat, amit nagyon szeretném, hogyha megjegyeznétek a nagyban, hogy soha semmi. Semmi nem változtat el titeket az Istennek a szerelmétől. Kezdődjön ezzel. Kezdődjön ezzel a gondolattal. És ezek a gondolatok, hogy belemennek a fejünkbe, és megértjük azt, hogy a názáreti Jézus Krisztus azért jött, ez az evangélium, hogy amikor te bűnös voltál, és a világban éltél, és bűnt követtél el, és nem foglalkoztál Istennel, téged annyira szeretett. És egyenesen, bocsánat, az amikor a világban voltál, és bűnt követtél el, és nem foglalkoztál Istennel, ezért te méltó voltál arra, hogy meghallj, és a pokolra kerüljél. Isten azt mondta, hogy én ezt nem akarom, hogy ti szenvedjetek, hanem elküldte az ő fiát. Azért, hogy ő meghalljon egy helyettesítő áldozatként, érted? És ezáltal neked nem kell már azokat a következményeket szenvedned, hanem hogyha hiszel ennek az embernek, aki azt mondja, hogy ti vagytok a világ világossága. És hogyha hiszel benne, és ezt az embert követed, akkor örök életet akar neked ajándékozni. Ez a hosszú távú gondolkodás. Ámen, ez az Istennek a jó híre. És így történik a változás. Először az elmétben. Először az elmétben. És ha megérted azt, hogy Isten téged mennyire szeret, akkor hiszem azt, hogy a következő életszakaszod, és amikor eljön a tél, akkor teljesen másképp fogsz nekiállni a télnek. Mert a télen általában hideget érzünk. A télen általában, amikor nem süt a nap, vagy hát csak felhő fölött. És nem érzed annyira azt a forróságot, amit most érzel. De olyankor tudod, mi fog megszólalni benne? Hogy soha semmi nem választott el az Istennek a szerelmétől. És
És tudod mi ez? Olyan, mint amikor van ételed a kamrában. A tücsöknek az volt a baja, hogy nem volt étele, ezért elment kéregetni. A tücsök nem tudta azt, hogy engem az Isten szeret. A hangja otthon volt, és tudta. Eljött a tél, nem sütött a nap, hideget érzett, azt érezte, hogy itt már soha nem lesz meleg, de tudta, soha semmi nem választhat el engem az Istennek a szerelmétől. Miért? Mert amikor itt volt a nyár, akkor ezt hallgatta folyamatosan. Akkor hallgatta Istennek a tanításait, aki azt mondja, hogy kiadtuk a világossága. Amikor hallgatta Istennek a tanításait arról, hogy figyelj, nem jól csinálod. Nem jól csinálod, hanem így és így kéne csinálni. Ezért nagyon fontos, drága testvérek, hogy olvassuk a Bibliát. Olvassuk, hogy hallgassátok a Bibliát. Hallgassátok. YouTube-ról tegyétek be, hogy hangzó Biblia és hallgassátok sokat. Ezek azok a dolgok, amik minket megváltoztatnak. Hol? Kívül. Nem. Itt belül. Itt belül a gondolkodásmódot. És amikor itt megváltozik, tudod, mi fog történni? Fényleni fogsz. Úgy fénylik a ti világosságokat, hogy lássák az emberek a jó cselekedeteket, és dicsőítsék a mennyei atyát. Mert a kereszténység nem egy vallás, hanem egy tükröződés, egy bemutatása Istennek. És amikor téged látnak, amikor azt látják, hogy Isten hogy dolgozik rajtad, hogy alkoholista voltál, de elhagytad az alkoholt, vagy hallottad a bizonyságokat, hogy mafiózó voltál és megváltoztál, és látják, hogy Isten ekkora dolgot tud tenni, akkor azt mondod, hogy ez nem is lehetséges. És elkezdesz világítani. Amen. Dicsőség az Úrnak, mennyei atyám, a názáreti Jézus Krisztus nevében hátadok neked a tanításért. Köszönöm neked, Úr Jézusom, azt, hogy te tanítottad a sokaságot, és tanítottad minket is, Úr Jézusom, arról, hogy kik vagyunk mi. És imádkozom azért, hogy a szellemi szegénység, Úr Jézusom, az nem befolyásolja a mi gondolkodásmódunkat. Imádkozom magamért és az én testvéreimért, Uram, hogy legyenek hosszú, közép és rövid távú terveik, mennyei atyám, hogy tudjanak messze látni, hogy lássák azt, hogy önmaguk kik. Lássák azt, Úr Jézusom, hogy kik ők valójában. Atyám, és imádkozom azért, hogy az ő fényük, az egyre növekedjen, Atyám, a jó cselekedetekkel. Imádkozom azért, Uram, hogy ez a gondolkodásmódjuk megváltozzon. Imádkozom, drága mennyei Atyám, azért, hogy ahogy ők eddig látták magukat, többé már nem úgy lássák. Drága mennyei Atyám, hálát adok neked ezért. Köszönöm neked azt, Úr Jézusom, hogy neked tervünk van, mert gyertyát sem azért gyújtanak, Úr Jézusom, hogy a véka alá tegyék. Atyám, tudom, hogy gyöngyös melléken annyira sok gyertyát fogsz gyújtani. Itt ebben a teremben, Uram, nagyon sok gyertyákat látok. Uram, tudom, hogy ezek az emberek, Uram, mind gyertyák, Uram, akiket meg akarsz gyújtani, hogy a helyben, Úr Jézusom, féljenek az embereknek. Tudom, Úr Jézusom, hogy az embereket, akik itt vannak, fogod használni. A következő időszakokban, ahol egyre nagyobb lesz a sötétség, Uram, ezek az emberek egyre világosabban fognak világítani, Uram, egyre erőteljesebben fognak világítani, Uram. Hogyan? Úgy, hogy hallgatják a te szavadat, és Uram, változnak, a Pál apostol mondja, az ő elmélyük megújulása által. Imádkozom, drága mennyei Atyám, hogy valósuljon meg ez, Atyám, a következő időszakokban, és értsük meg, Uram, mi mindannyian, hogy az, amit most csinálunk, az hatással lesz a téli időszakra, Úr Jézusom. Názáreti Jézus Krisztus nevében. Amen. Amen. Dicsőség az Úrnak. Van-e bárkinek bizonysága? Ezt szeretném megkérdezni. Nincs. Rendben, semmi. Amit még szeretnék, jól láttam, volt születésnap a Tamásnak. Isten értesen. És ha megengedem, akkor szeretnék ezzel imádkozni. És szeretnék értetek is imádkozni, de nem úgy fogok imádkozni értetek most, hogy egyesével oda megyek mindenkihez, hanem szeretném, hogyha figyelnétek erre a dalra, amit majd el fogunk énekelni, és ezzel a dallal szeretnék értetek imádkozni. Amen. És azért feltudok, hogy Tamás tényleg imádkozunk érted. Nyújtsátok kifelé a kezeteket. Drága mennyei Atyám, hálát adok neked, Uram, Tomiért, Úr Jézusom, aki, Uram, itt áll az éledelékedben most 20 évesen, nem tudom, hogy most nem itt áll ebben a teremben, ott áll a trónszéked előtt, Uram.
a találtató széked alatt, Úr Jézusom, imádkozom az Atyám, én is meg, Úr Jézus. Én is meg az ő szívét, Úr Jézusom. Atyám, imádkozom, hogy ezek az évek, Úr Jézusom, transformálják az egész jövőjét, Uram. Uram, imádkozom azért, hogy a 20 éves, a 20-as évek, Uram, legyenek olyan, mint a 10-esek. És Uram, ezek miatt a 20-as évek miatt, a 30, 40-es, 50-es évek, Úr Jézusom számára teljesen mások legyenek, Uram, a Jézus nevében. Uram, azt mutatod nekem róla, hogy amikor azt mondod, Uram, hogy az aratnivaló sok, de a munkás kevés. Kérjük át az aratásnak az Urát. Atyám, arra kérlek, Uram, hogy a Tamás legyen egy olyan ember, aki munkás a aratásokban. Atyám, azért imádkozom, hogy amikor ő arat, Uram, fizikailag, legyen ő olyan ember, Uram, aki nem csak a földeken arat, Uram, hanem a mennyek a királyságában is arat, Úr Jézusom. Legyen ő egy munkás, nem csak a földeken, Úr Jézusom, hanem a te királyságodban is. Legyen ő, Uram, egy olyan ember, aki vet az emberek szívében, Atyám, és aratni is fog, Úr Jézusom. Imádkozom, Atyám, és küldöm a Tamás olyan helyekre, Úr Jézusom, amiket nem ő vetett, de ő fog learatni, Úr Jézusom. Imádkozom, Atyám, hogy legyenek olyan helyek, amiket viszont ő vett be, és más fog learatni. Atyám, imádkozom azért az erős tűzért, ami benne van, hogy soha ne múljon el, Úr Jézusom, és soha ne aludjon ki az a tűz, hanem legyen mindig erősebb, Úr Jézusom. És lesznek is olyan időszakok, Uram, az ő életében, ahol ez a lány, ez kisebb lesz, Úr Jézusom. Imádkozom azért, Uram, hogy a parázs, az soha ne aludjon ki, Úr Jézusom, mert a parázsra csak a te olajat kell, Uram. A parázsra csak a te szellemet kell, Uram, én megáldom őt. Megáldom a születésnapi alkalmával, Uram. Imádkozom, Atyám, azért, hogy az az időzített ajándék, amit te erre az évekre terveztél neki, Uram, az valósuljon meg, Úr Jézusom, most az ő életében. Legyen ő áldott, Uram, a ki- és bemenetelében. Atyám, tudja, és menjen mélyen az ő szívébe, hogy soha semmi nem változtatja el őt, Úr Jézusom, tőle. Jézus nevében. Ámen. Ámen. Szeretnék éppen imádkozni ezzel a dolgot. Szeretném, hogyha figyeljétek a szövegre, mert Isten szólni akar ezen a dolgon keresztül hozzátok. Mielőtt a világ lenne, mindent ő már megtervezett, téged ő már akkor szeretett. Mestered ő alkotta, neked
hogy meg fogod világítani a Te arcodat rajtunk ezért testvéreimmel. És azt nekünk békességed, Uram, azt nekünk békességed, Uram, a hétköznapokban, a próbákban, Jézusom, a nehéz időszakokban. Atyám, de mindez hol kezdődik? Atyám, ott van a házban. Imádkozom, Atyám, azért, hogy a testvéreim hazamennek, Uram, vigyenek békességet az ő házaikba, vigyenek, Úr Jézusom, szabadulást az ő házaikba, vigyenek megundulást, Atyám. Jézus nevében. Ámen. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok, az Ulába jövet titeket. A legközelebbi alkalmunk az 2 hét múlva szombaton.